Üdv mindenkinek, szevasztok srácok, én Kis vagyok, zsitvénk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban most az új Brawl Stars ilyen játékmódokat fogjuk kipróbálni, vagy hát lehet, hogy ezek már régebbi verziókban voltak, de számomra mindenképpen újak, igazából leírhatjátok a kommentekben, lehet, hogy én vagyok a hülye, de mindenképpen meg akarom nézni. Az egyik ugye ez a Payload, a másik meg a Volley Brawl, de az, hogyha jól tudom, az már volt, de én akkor sem játszottam vele, szóval igazából kezdjük el. Na. Először is akkor nem tudom, csekkoljunk rá, hogy melyikkel kellene kezdeni. A Volley Brawlt nagyjából talán értem, hogy hogy kell csinálni, a Payloadot abszolút nem. Kezdjünk a Payloaddal, nem tudom, ez lehet egyszerűbb azt megtanulni, és menjünk mondjuk, hát nem tudom, kivel menjünk, ki az, aki egy ilyen jó karakter, akivel így azért sokat és jól tudnánk játszani, tehát mondjuk egy Fanget én megpróbálnék. Azzal lehet, hogy még van is esélyünk ebbe a játékmódban, nem tudom, hogy ide igazából ki jó, vagy hogy egyáltalán van-e meta, vagy hogy itt hogy szoktak menni a dolgok, de meglátjuk, srácok, abszolút közben. Tarik, pakolok pár dolgot. Na jó, van, mehet Payload. Van velünk egy meg egy Kenji, ellenünk meg botok kb. Oké, mehet, én vagyok rá. Na nézzük, itt... nem tudom. Így ide kell állni. Jó, és akkor ezt így vinni kell, feltételezem. Aha. Na erre. Úristen, de nem szeretek fengel játszani amúgy. Jöjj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 j
ne használom. Nagyon rég játszottam Brawl Stars-szal. Úgy igazán egy konkrét játékot. Az a baj, vezetnek, de akkor most már nagyjából értem, ott kell lennie a izénél. Olyan egy kicsit, mint egy ilyen furcsa hot zone, hogyha ezt így lehetne mondani. Jó. Menjünk, nyomassuk, oda kell érnie. Mindjárt megelőzzük őket. Jaj. Hozzá vigyázunk egy picikét. Jó, menjünk. Jó, jó, oké, meghalt, csak itt egy róza majd. Igen, itt egy róza. Jöjjük meg, oké, nagyon király, és ezt szerintem így meg is nyertük. Jó, oké, itt van, innen minket már el nem, találnak, meg semmit nem csinálnak velünk már. Gyerünk meg, te meg olyan hülye vagy meg, né, nem öld meg a izét. Jó, mindegy, ez easy win. Amúgy ez érdekes játékmód, azt így nem mondom, hogy ez így a kedvencem lett, vagy hogy ezzel én így annyira sokat szeretnék játszani, de amúgy... benne van a part, tehát nem annyira rossz. Egy érdekes játékmód az abszolút. A volibról sem nagyon tudom, annyit tudok benne, hogy labda van. És így körülbelül ennyi fogalmam van az egészről. Szóval menjünk oda is, volibról, hát oda mondjuk ne fenget vigyük, akkor vigyünk valaki mást. Gondolom itt is lehet szuperrel nagyot lőni ki, ezeknek gyorsan betölt a szuper... Lili. Nem tudom, hogy ez jó ötlet, rossz ötlet, majd úgyis meglátjuk. Próbáljunk meg nyerni ebbe is. Az azért eléggé király lenne. Na nézzük. Szóval igen, itt van, de hogy... Land on the... De... Ezt nem értem, itt... Ugyanúgy a labdát ott kell tartani, vagy itt ilyen komizom? Touch the ball. Ahogy! Én már állt, gyerünk, oké, nagyon szép. De mi? Ezt nem... Keep opponent's away from the... Ez egy kicsit olyan, mint a Heat Seeker? Hogy hívják Rocket League-be? Mert akkor valahogy nagyjából talán, mint hogyha még érteném is, hogy mi a szar történik itt. Aha, megy valami. Ott valahol, ott a labda. És score! Oké. Nem tudom, mi történik, hogy oda kell érni a labda. Hú, hát ez azért nem egy ilyen nagyon egyszerű játékmód, legalábbis szerintem. Oké, gyerünk. De hé! Hát, haló! Jó, hogy oda fog érkezni. Úristen, ezt a baromságot. Atya, úristen. Jó, oda. De mi? Hát... És akkor hogy kell oda dobni? Vagy ezt én most abszolút nem értem. Vagy ezt most én hogy kontrollálom, hogy mi történik vele? Mikor fog bemenni a gólba? Vagy erre nekem ilyen semmilyen behatásom nincsen? Hát jó. Bement a labda, én ennyit tudok. De valahogy ezt meg kellene értenem, mert én még mindig nem igazán tudom, hogy most mi történik. Nem baj, Lilivel lett egy masterim, azt gyorsan begyűjtjük. Hoppá, 1000 coin, jaj, de gyönyörű. Hány coinom van? Nem úgy annyira nem is sok. Jó, kivel menjünk, ez a Lili, ez annyira nem volt OP szerintem, ennél lehet jobb. Legyen, nem tudom, egy Brock, nem, menjünk valami alacsony kupással. Próbáljuk ki mondjuk, ez a Sandy se volt, rossz, Miko, Draco, legyen Draco. Próbáljuk ki, ez is van, mert az a jó kis skinünk. Most eszembe nem jut a neve, fingom sincsen, de jön valamilyen skinünk, újfajta. Mondjuk ezzel a háttérrel elég furcsa, de
No para. Ez a lunár háttérrel néz neki rohadt menően. Oké. Oké. Gyere, gyere! Oké. Okay. Most meghalt. Easy. Finge nincs. Oké, gyerünk, gyerünk, gyerünk. Hosszét. És abban most ott bele kellene érnem? Ezt én abszolút nem értem. Hogy lövöm be a golba, vagy... Nem vágom, hogy mit kellene itt csinálnom. Jó, oké. Okay. Ah! De dobál ez a csicska viló, fú, de gyűlölöm. Ezt a mérgező hatást. Tehát, hogy ezt miért kellett kombinálni a mérgező izét, a mérgezőt a dobálóssal. Tehát, hogy ez így annyira egy nagyon rossz kombó. Jó, az ott csak megdöglik. Ne, megy a labda. Valaki kapja el! Az miért gól? Nem a zöldre kell találniuk? Jó, hogy alapjártan csak el kell kapni. De Jézus, atya úristenem. Aaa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 
Ah, nincs ott csak... Ah! Ott van. Oké, visszajön. És oda pont a zöldre. Oké, ezt én tartom, öcsi. Tartom, tesók. Oké. Azt hittem már elrontom, az nagyon felidegesítettem volna magam rajta. Most már nagyjából legalább értem a szisztémát is. Ja, még csak egy-egy. Már nagyon beízeltem. Tényleg nem tudom, ki látta Hunternek az új videóját, de for real, sokan írtátok, hogy csalni próbáltam. Nem csalni próbáltam, tényleg fingom nem volt, hogy vesztettünk. De én sem tudom, ugyanennyire meg voltam lepődve. Barával néztük meg a videót, és abszolút nem értettem, hogy mondom, micsoda? Mondom, ez hogy lehet? Mi? Ez most abszolút nem értettem, hogy most hogy történt. Most ezt miért nyertünk? Olvassuk már el a leírását amúgy ennek a izének. Score points by making the ball land on the opponent side of the field. First aim to... The longer the ball stays in play, the faster it will fly. Hát ezt én abszolút nem értem, hogy ebben most mi hogy nyertünk. Vigyünk megint csak valaki más, vigyünk mondjuk egy... nem tudom, egy Chestert? Nézzük meg egy Chestert. Hát majd ezzel, nem tudom. Nagyon nagyot fogunk aratni. Szóval tényleg fingom nem volt, hogy én vesztettem abba a heist körbe. Én nem tudom, annyira rá voltam fókuszálva szerintem arra, hogy csak lőni, hogy utána, amikor meg már láttam, hogy vége a meccsnek, én nem néztem, hogy a mi szépünk mennyi, mert nem láttam a csapattársaim, mert bíztam bennük, hogy legalább valamennyire értitek, tudják védeni, csinálják a dolgukat, de hát ezek szerint nem. Így ez egy nagyon csodálatos baki volt, de sorry guys, nem akartam csalni meg, semmit se csinálni. De ez most sajnos így alakult, amúgy se én nyertem meg, akkor lenne egy kis bűntudatom talán, de így meg amúgy mennyire nem ízért, hogy tényleg meg se nyertem. Vigyázni kellene, oké, azt kapd el, öcsém. Gyere, most legyen a nyeszád, figyelj. Jó, mindegy, ezt majd lerakjuk. Jaj, csak a vahánknál legyen. Oké, szem, megoldod. Ügyes vagy, nagyon ügyes. Ezt vissza kellene passzolni, és akkor izé. Viló. Mármint a mi vilónk. Jó. Ne! Fuck! De a büdös Barrytől nem lehet látni a fagylajtjától, nem lehet látni a témát. Mizu van. Leraktam? Nem raktam le az ultit! Hú! De nem egyszerű ez a játék. Ott vagyok! Menjél, csicska! De nem, ott vannak. Jó, oké. Oké. Hú, ott amúgy ezt majdnem elrontottam, mert meghaltam majdnem. Na amúgy ez is amúgy egész fun. Én azt hittem, hogy ezek ilyen nagyon szarok lesznek, és pont arról fog szólni a videó, hogy végig szitkozódok, hogy mennyire rosszak ezek a játékmódok, de tényleg, komolyan mondom, ezek tök fun játékmódok. Mind a kettő. Ez nekem amúgy jobban tetszik, hogyha most őszinte akarok lenni, de semmi baj nincs a payloaddal. Én azt hittem, hogy tényleg ezek annyira rosszak. Blue team scored. Hogyha hozzánk esett a labda? What the fuck? Jó, azért vannak még részek, amiket nem feltétlen értek. Maradjunk ennyibe. Az a Hank remélem megdüglik. Ah! De ne! No, túlélem. I'm still standing after all this time. Mit csak gondolom? Nem is tudom. Jaj, az annyira nem a mi meccsünk talán. De amúgy szerintem megnyerjük.
Az előzőt is valahogy megnyertük, meg én még mindig nem értem különösebben, hogy van ez az egész. Ne! Jó, oké, nagyon szép. Na gyertek, köcsögök! Az igen! Abba hogy haltam bele? De ne! Kelek! Jó, gyönyörű. Most már igazából meg is hallhattak, hogy vagyok. No parajcsak. Hát ezt nem hiszem el! Hú! Akkor hogy már... Ott van. Wuuu! Easy, what a szép, bro. What a szép. Maradjál, Frank, hogy mi vagy te. Az a baj, a Hank az meg ott is él. Az visszalövi. Valaki menjen. Viló, azt te vagy! Remélem, ajánlom. Nagyon gyönyörű. Azt a büdös. És ilyenkor mi van, ha lejár az idő? Itt is szétrombolja az akadályokat. Match over, és akkor draw. Gondolom. Draw. Aha. Ki volt a star player? A büdös Barry. Barry, ez nekem már összeszkapja felett van, ezzel nem szívesen játszanék most. Várjatok, van egy izém. Úristen, rengeteg coin. Jaj, de csodálatos nekem. Oké, ki az, aki? Akkor valami dobálós? Nincsen dobálósom? Amúgy Doug az ide nem annyira rossz. Szerintem legalábbis, nekem nem tűnik annyira egy rossz választásnak, hogy most vele menjünk. Egészen elfogadható. De nézzünk rá, az a biztos. Let's go. Vajon szóló, 1-2-3. Megint van egy Willow az enemy, de itt is akkor ez a Willow, ez tényleg ennyire OP. És hova megy most hozzánk jön? De ugye most még nagyon-nagyon lassú. Megoldjuk, ugye? Rendben van, király. De meg amúgy itt jó a respawnom is, itt amúgy ez is tényleg itt kb. Kura jó. Az egész, jó. Nyomod? Jó, mindegy, ott úgyis felesleges lett volna elnyomnom. Na, de a labda hol van? Hol van? Az ő oldalukon. És ők hol vannak? A mi oldalunkon. Megnyertük. Abszolút királyság. Motherfucker! Mi volt ez? Hát újra élettem! Ember! Jó, oké. Jó, elütöttük! Kérlek! Essen már le! Mi? Mi van? És ez miért Red Team? Ezt valaki magyarázza már el nekem, könyörgöm. Ez hogy a másik csapat nyerte meg, hogyha... Mi van? Ez most számomra abszolút érthetetlen. Mikó, amúgy az jó, az a lehetőség. Jó, gyorsan haladni. Jó, még ennek egy próbát adok, mert még ezt a... Amikor random így a másik csapat kapja meg a pontot, ezt abszolút nem értem, hogy ez milyen mechanika alapján megy, vagy hogy ez hogy számolja ki a játék, hogy miért történik. Oké. Nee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 e
fúzionálva. Feléig megy a labda? Az lent is van. Puszi. Blue team score. De ezt így értem, de... De az előző az hogy volt? Nem a mi oldalunkon volt a labda. Jó, próbál elsőtad elsik. Elugrottam, bro! Oké, haza kell menni. Itt vagyok. No problem. Oké, visszapassz. És mehet. Menjünk, vagyunk meg mindenki. Csak ott van. Dani! Ez nem tudom melyikünk volt, szerintem ez a Kenji volt, most nem is én. Attól független hatalma. Jó. Gyerünk. Jó. Menjünk. Nem fogok rá landolni, addig nem.
Jó, oké, meghalt. Ez nem igaz! Persze! Miért a spawnra lövi? Miért a spawnra lövi? Ezt az idióta gyökérséget erre nem tudtak belakni egy mechanizmust, hogy mondjuk ne konkrétan a leszpónolásra, mert itt semmit nem kell csinálnia. Így egy bot is játszhatna. Na jó, rohadjon meg ez az egész, tényleg. Nem érdekel, mégse annyira jó. Mégse tetszik. Rohadjon meg ez a játékmód. Köszi szépen, srácok, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, akkor mindenképpen csapassatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Link is volt, a napi áldás nem marad el, az Atya, a Fiú, Szentlélek nevével kívánom minden egyes nézőnek. Nem nézzem meg, ki akarnak, rossz akarnak, szeretőmnek, utálomnak, és tényleg minden embernek a földön, hogy legyen csodálatos élete és csodálatos egészsége. És minden embernek minden vágya, minden célja teljesüljön mindenkire. Áldás kívánok. Na, az Atya, a Fiú, Szentlélek nevében. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, et ex in nomine Sancti, amen. Amen. Szavaztok, srácok. Fáradt vagyok. Jézus Krisztus a legjobb. Soha ne felejtsétek el.